Kedves gyerekek, most Oliverről mesélek nektek. Oliver meglehetősen szerette a lustálkodásnak nevezett tevékenykedést, de valljuk be, hogy ki nem szereti. Azonban már iskolás korára szülei igencsak elkeseredve konstatálták, hogy gyermekük a mindent tudni akaró kis minden lébekanál sorozatban hozza haza a fekete pontok halmazát. Első egyes hazacipelése volt mégis az, amely pattanásig feszítette a szülei hórokat. Még szerencsé, hogy Oliver felmenői pedagógiailag messze előre a jövőben jártak. Leültek hát beszélgetni a kis akaratos karóthozóval. Az első szóváltásokról, hogy így zajlottak. Kicsim, ez az anyuka. Mivel tudnánk felhívni a tanulás fontosságára picin kis buksi fejedben lévő szürke állományot? Oliver. Készültek kérdésfeltevésre, hiszen nagyon jól ismerte felnőtteit, még ha szüleiként is álltak előtte azok, volt olyan is ide két személy viselkedés kultúrájának hathatósan komoly elemzésére, tehát így válaszolt. Tulajdonképpen lényegtelen, hogy hogyan is válaszolt, lényeg az, hogy a szülők rájöttek, kisfiúk sikerélményektől mentes életvitelét mielőbb le kell zárni, hiszen szegénykeinknek hiányzik nagyon-nagyon sok minden dolog, ami más gyermekeknek evidensen szolgáltatott járandóság. Így gyorsan tekintsük el attól, hogy írtózatos ténytől, hogy mindezeket súlyos ezredben mérik. Hát ez gáz. Az első és nagyon sürgőséggel megoldásra váró, és így megoldandó feladat egy szőrmók, agyonbecézhető kis hörcsög, de talán mókuska, nagyságú kutyuska, családi berkekbe való befogadása. A felelős érzékkel bíró szülők azonban értésére próbálták adni, ha megkapja élete első kisállatát, Oliver, hatalmas felelősséggel fog járni az. Bizony. Nem csak játszani kell ugyanis a kis ajándékkal, esetleg érkezővel, vagy érkezőkkel. Gondoskodni is kell róluk. És az írtó nagy felelősségem etett nyittatni, elhelyezésük viszonyát örökkön rendezetté tenni. Oliver mindezeket már meg sem hallotta, úgy örült, hiszen szülei jóindulatú mondatai jegyet tették számára, ezentúl rossz jegyet kell hoznia, ha szükségét látja valaminek. Szinte minden osztálytársának volt már háziállata. Most jött el az ő ideje. Neki lesz hamarosan ugyanis a legtöbb háziállata. Kutyuska, macska, hörcsög, egér, kígyó, kanári, tengeri marac, x-etektős, sőt! A szülei még sorozat egyesek után szereznek neki nyulat is, bagyot, ha kell. És miért ne kéne? Vagy olyan gyilkoló pókokat is, aminek most épp nem jut eszébe a neve. A barlangi medve adaptálásán órákig merengett. Aztán miután látta lelki szemeivel azt az írtózatosan mézbe fullasztott ragacsos káoszt, mely jelenleg elfogadható állapotú konyhájuk átalakult, a támadó bosszúálló darásruhába öltözött mélyecskék legyőzhetetlen segeréről nem is beszélve, úgy döntött, elsenti ezt a merész befogadó gondolatot, és engedett medveszintről egérre. Régebben egész kicsi gyermekkorában volt egy kicsi házi egere. Ez a kis egér renintensen naponta kiszökött a befűttes üvegből, ám szerencsére szülei mindig megtalálták valahol a lakások zegzugai közötti aktuális rejteket. Aztán egy napon hiába keresték. Eltűnt. Végleg elszökött. Nagyon keservesen sírdogált a kis egér után, de hiába. Az az 5 literes befőttes üveg meg fogja keresni, és dróthálót rak a tetejére. Bár ez utólag intézkedésének nem sok értelme van, legfeljebb annyi, hogy cincogénak hazatalálni nehéz lesz. Kedves hallgatóim, sajnálatos egy titok lesz. Talán jobb is, ha Oliver soha nem tudja meg. Annak a kisegérnek végleges eltűnése szörnyű bűncselekmény. Szörnyű bűncselekmény következtében valósult meg. Oliver apja, a megfontolt, pedagógus lelkületi férfiember minden egérré, kámforrá válás után lelkiismeretes húrzásba kezdett ugyanis. Meglepően hosszúra nyúlt, aprólékos, kevés sikerélményekkel kecsegtető keresgélés néha teljesen letörte. Már lemondott ilyen esetekben a megtalálásról, ám utolsó pillanatokban mindig szerencsére rá lehet a szökeményre. Nos, mégis a legutolsó keresés alkalmával elszakadt a türelme. Megértő, felkutató, természetű férfiember végsőkig feszített célnaszára szakadt el, és a vak keresgélés közben ilyen irányú fogadalmat tett magában. Ha megtalálnak, többet nem szöksz meg. Nem lesz rá időd és alkalmat sem. Úgy kiválnak az erkélyen, mint a macskát. Isten ments, hogy rögzítése kerüljön itt szerencsére szaktalan szó, a szó ugyanis a szar.
És ez szó tényleg nem kerülhet itt a menübe, rögzítése teljesen lerombolná ennek eszmei mondani valóját, viszont az is megfontolandó, sőt helytálló, hogy leírva barna, helyenként azonban más színekben mattoló anyag, szóval ezt az anyagot tényleg nem lehet ráfogni, hogy papírra vetve szagos. Mit sem sejtő, kisátszerető apához szokott kisegér, csak kuncogott ruhás szekrény alján, és várta a rátaláló, gyengéden szülelő, ülelő, megelelő, újabb puha összezáralását, az ezek utáni malomban utazó mókásan ijesztő másodperceket, s végezetül az ismételt befűttes üvegbe rejtés kélyesen zuhanó mámorát. Ám e boldogságot prezentáló mozaikok összerakását ezentúl másképp tervezte az indulatokkal telt apa. 1. A kisegér úgy érzi, lecsapott rá egy őrületes sötétségbe burkoló satopat. 2. A mozgásképtelenségében és írtó nagy szorításban a kisegér bepisil. 3. Kegyetlen fulladási romok között, és érzi, mint az egerünk, félelmetes gyorsasággal köteleg a vég. 4. Hirtelen kitárul a világ egerünk számára, és egy erkélykorlát fölötti repülést érzékel, emeletes bérházak közötti előrehaladó, szemetes kukák felé irányuló és zuhanó tempói szágódás végén sötétség. Ennyi. 5. Ennyi egy egér élet. És valljuk be, nagyon sok embernek egér élete van. És a bűnösen, bűnelkövető élete a megszokott mederben folyik csak tovább, és a cimborák meg annyi búcsúcsókkal hirdetik el, és elhitetik arra, hogy jó úton jár. Sajnos a bűn és a bűnhődés egyensúlyi állapotba kerüléséhez nem mindig érintettem az embert, nem mindig került tárgyalási szintű állapotba ez a negatív történet. Különösen nem akkor, ha elmarad a lebukás blues, ez a nagyon is lüktető zenei betét, és ez is általában cinkos cimborák tényeket elhallgató kandorokon ikletett zenei műve, férfi húrok, férfi hormonok nélkül, ugyanis nehéz elképzelni az aljas alandas cselekedetet. Nem szoktak aljasok lenni. Oliver onnan is sejtette volna, hogy az ő édesapja, tehát honnan is sejtette volna, hogy az ő édesapja, a mindig türelmes, gyors észjárású művészi adottságokkal felvételezett férfiú, egy közönséges életellenes bűnöző. Honnan is sejtette volna? Honnan a frázból? A lelkiismeret azonban működik, bizony. Sőt, kíméletlenül kiforgat minden lélekemelő élményből, mert nincs nyugvása a bűnkövetőnek, hiszen feledésképtelenség terpeszti ki minden idejét. Tényleg, hogy ezt megértsd, gondolj arra, hogy hatalmas terpet berakod a lábaidat, és egyre csak nyújtod a terpeszt, egyszer csak érzed, hogy nincs tovább, sőt, begölcsölsz, nincs visszaút, tehetetlenné válsz. Úgy maradsz, ott lenne a földön, egyedül, reménytelenül. Ilyenkor valaki mindig kell, hogy felsegítsen. Kell egy jókor érkező, segítő szándékú valaki. Igen ám, de mi van, ha nem jön? Átéled a kidobott macska fekáliába torkoló szégyenletes esetét. Ám a témánál nem illik hosszabb szextenciát tartalom, rohanjunk hát előre az időben. Ennyi a meséből elég.